ez egy nagyon jó év volt, az igazi, ez az idei év, hát tekintve azt, hogy az év közben azért még volt egy képviselőválasztás is, úgyhogy a folytatás az nem volt tökéletesen biztos, hogy én tudom folytatni azt a munkát, amit 5 évvel ezelőtt megkezdtünk. Ami az idei év konkrét elvégzett dolgait illeti a választókerületemet tekintve, egy városi jelentőségű beruházás folyik még napjainkban is, az idősek otthonának bővítése. Hát sajnos arra is igaz az a dolog, ami a másik két kamarerdei beruházásra is, hogy az időjárás az rendesen közbeszólt, tekintve, hogy néhány felhőszakadás az meglehetősen nagy problémákat okozott. A Besztercei utca útépítésénél például 2-szer kellett talajcserét végezni, mert annyira fölázott a talaj, hogy nem lehetett másként folytatni. Így aztán az is szépen elhúzódott. Hasonlóképpen jártunk a Torockó utcai csapadékvízépítéssel is. Ott már éppen tömedékelték volna vissza a csatornafölti réteget, amikor egy felhőszakadás az a 15 köbméter murvát lemosta a buszfordulóba. Úgyhogy szegény vállalkozónak ott is meggyűlt a baj az időjárási körülményekkel. Utána befejezte ugyan a munkát, de hát sajnos az eredményen látszik ez a remek kis felhőszakadás, mert csak megsüllyedt az útburkolat, úgyhogy tavasszal ezt feltétlenül majd még javítani kell. Az idősek otthona az nagyjából ütemezés szerint működik, hát persze ott is van felfordulás bőséggel, mert azon a kis szűk utcán, ahol a felhordandó anyagokat szállították meg, az elhordandó földet, az meglehetősen viseltes lett az építkezés következményeként. Lesz munka még jövőre, és ahogy a környéket is helyreállítjuk. Folytatásra kerül a patakparton lévő parkosítás, egyrészt a futópálya világítása, másrészt a tervezett felnőtt játszótér kialakításával.